Sziasztok gyerekek, én Stuart vagyok, és ez itt ugye az SD csapat. Sajnos most Dunkel nincs itt szint úgy, ahogy az előző videóban elmondhattam nektek. Dunkel nincs itt. Ebben a kis videóban, nem is lesz olyan hosszú, el szeretném nektek mondani, hogy ott leszünk a Mine Show-n. Ugye találkozni fogunk Zsédavval, Dáviddal, ha minden igaz. Beszélni fogunk vele egy pár szót. Akik ott lesznek videósok, persze velük is szeretnénk témázgatni, egy kicsit aláírást kérni, fotózkodni, amit csak lehet. Videóra vesszük, tehát jó lesz, az a lényeg, hogy jó lesz, és ha Dunkel vagy az unokaöcsém nem jön el, akkor egyedül megyek, de biztos, hogy ott leszünk, és biztos, hogy le fogjuk forgatni ezt a Mine Show-s videót, és lényegében nem is a videó miatt megyünk, hanem a társaság és a szórakozás miatt. Ez az egész augusztus 2-án van, ugye oda. Ott, hát, bazd meg! Akkor lesz ez az egész, és pontos helyszín most nem jut eszembe, az a baj, de augusztus 2-án lesz, az biztos. Ott lesz James, Norbio, Vimmár, Zsédav és STV, Anett és Ancsa is, azt hiszem, de nem tudom pontosan, hogy ők is itt lesznek-e. Az a lényeg, hogy én is, és lehet Dunkel is, hogy az unokaöcsém is kint lesz, és hát, hogyha tetszett, akkor ott találkozunk, és akkor sziasztok!